Jó, srácok, feltöltöttük magunkat, minden van, ettünk, ittunk. Most vár minket egy jó kis fogócska. Sziasztok, a mai videóban ezt fogjuk nektek bemutatni. Mutatkozzál be! Sziasztok srácok, ő itt Máté, ő nem lesz fogó. Itt van Noel, ő sem. Itt van Milán. Szijjártó Bence. És Kövesi Áron, aki a fogó lesz. 2-0. 4, 3, 2, 1 és lopás! Srácok, ez amúgy terjedő fogi, nem? Ez terjedő fogi, ugye? Igen. Ja, jó, oké. De csak ezt az alapszabályt nem beszéltük át. Srácok, Áron fog számolni 30 másodpercig, addig a többiek futhatnak is. Sprint! 30, 29. Ebben a videóban úgy megprankeljük őket, hogy ez csillogni fog. Körbefutjuk őket, és így... Nyomjuk! Ja, még van 10 másodpercig. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amúgy nem mondtam, de a házba is be lehet menni mostantól. Jó? Tartunk egy kis szünetet most. Kövessetek be minket mindenképpen, azért ez... Iratkozzatok. Nyilván iratkozzatok fel, bárhol Instagram vagy ilyesmi. Aztán a lényeg, hogy feltankoljuk magunkat, és folytatódik ez a kis bujócska. Igen. Csapó, állj! Számolunk! Meddig számolunk? 1 perc. Addig első speedezek egy kicsit. Kicsit elmegy, még gyakoroljuk. Most csinálunk egy ilyen baby fist, nem tudom, a Milán tanította, csak ismeritek, vagy Géza, nem tudom, hogy hívják. A nyögéseket vágjátok. Na, szerintem amúgy fél perc már letelt. Én nem 1 percet. De fél perc már letelt, szóval egy Akkor perc. indulás! Ketten fogtok menni, gyere Milán ide. Mi ketten fogunk menni, jó? Ti menjetek, jó? Menjünk, én megyek föld. Én megyek fel, jó? Kétfogás? Nem, én nem megyek fel célra. Hozd meg, akkor kurva para vagy. Nézzük! Gyere Milán, onnan! Rendben, lerágtuk. Milyen maradjunk együtt, jó? Rendben. Pali ott kempel a fán. Jön, látja! A Bassi háztál vissza! Valaki megvan. Nincs jöjjön. Kettő ember megvan! Ez kiesős maguk. Aki kiesik, leül a hintára, és ott fog ülni. De ma már felvettük egyszer a vírusos. Egyedül Mátéka maradt benn! Máté, megnyerted! Gyere előre! Ők lettek a kiesők. Őket fogta meg, már mutattam.
És Mátéka meg megnyerte. Messzi, És- kekszi. Szóval ez lett volna a mi videónk. Bum, tesókám. Sziasztok. Na, srácok, következő videóban találkozunk. Sziasztok!